óta, hogy eltűntél. Hazudok, hogy a fájdalom megszűnt rég. A gondolatok meggyilkolnak, hogy szeretlek, még eltitkoltam. Csak abban bíztam, hogy elmúlik, de már nem tudok többé elbújni. Te voltál az élet a hideg télben, a szívem megfagyott, amíg ide értem. Csak fogtam a kezed és a szemed néztem, amit akkor éreztem, csak veled érzem. Írnék, de nem bírok, mert félek, hogy azt írod, hogy neked így jó. Szenvedek nélküled, üres vagyok, álmatlan éjszakák, üres napok. Szenvedek, mert nem kereshetlek, szenvedek, mert el kell engednem. Rettegek attól, hogy felébredek, mert tudom, hogy nem vagy mellettem. Vigyáztam rád, amíg álmodtál, a holdfényben, a holdfény.